Hello, szia, szevasz, üdvözlök mindenkit ezen a szép napon! A mai videóban nem más fogunk csinálni, mint megmutatom nektek az új autónkat! Ugye, aki nem tudná, múlt héten vásároltunk egy új autót, lecseréltük a Kiánkat, a Kia Rionkat. Ugye, aki nem tudja, hogy ez milyen autó volt, ez egy nagyon pici, kétajtós, háromajtós kis autó, és rettentő kicsi volt nekünk, ugye négyen vagyunk. Nehéz volt mindig beszállni ugye hátulra a gyerekekkel, vagy a feleségemmel, ezért kerestem egy olyan autót, most már jó pár hónapja, ugye, hogy nagyobb legyen, de ne csak, hogy nagyobb legyen, ugye tetszen is, és legyen az autónak ereje is. Tehát mikor odalépsz neki, azért meginduljon. Szerencsére hosszú keresgelés után, ugye most már majdnem, hogy 6 hónapig kerestünk egy ilyen autót, vagyis kerestem, megtaláltam. A múlt héten felvettem az autót, becseréltük a Kiát, tehát a Kia az többet nincs meg, ott hagytam, és ez az autó pedig nem más, mint egy Ford Falcon. Még mielőtt megmutatom nektek az autót közelebbről, egy pár dolgot el szeretnék nektek mondani. Ugyanis ilyen autó tinálatok Magyarországon nincsen, úgyhogy ugyanúgy, mint sehol máshol a világon, ugyanis ezt az autót így gyártották mi nálunk Ausztráliában. A 60-as években kezdték el gyártani, egészen 2016 októberig, ugyanis ennek az autónak beszüntették a gyártását. Amit még el szeretnék így gyorsan mondani. Abban az időben, 60-as években, képzeld el, évente 50-60 ezer autót adtak el ebből a szériából, ebből a Falconból. A 2000-es évek elején, a 90-es évek végén 80 ezer autót adtak el belőle évente. Ami érdekes, képzeld el, 2016-ban, ugye tavaly évben ennek az autónak befejezték a gyártását, ugyanis évente nem többet, mint 4500 autót adtak el belőle. 2016-ban csak 4500-at adtak el ebből az autóból, ebből a kaszniból, ebből a verzióból. Hogy miért? Mondom neked, hogy miért. Ez egy ausztrál, ilyen izmos autó, ilyen maszókár. Rettentő nagy motor van benne. Mutatom, megyek egy kicsit most közelebb. Ez egy 4000 köbcentis, ugye 4 literes motor van ebben az autóban. Ez egy XR6-os, abból is a turbo változat, ami azt jelenti, hogy ez a sportos változata neki. 270 kW-os, az körülbelül olyan 300-350 lóerős autó. Ahogy látjátok, szép nagy, nekem rettentően tetszik ebben a színben. Mutatom mindjárt a belsejét is, ugye, hogy mekkora bent a hely. Kezdjük az elején, és megyünk körbe az autóba, aztán mutatom nektek majd belülről is. Ez az eleje, persze, hogy ugye látjátok, ugye ezt nem kell mondani. Itt a Ford embléma itt felül, és itt mutatja, hogy XR6-os. Ahogy mondtam, az XR6-osból van kettő darab változat, van az alap, és van a turbos, ez a turbos változat, ami azt jelenti, hogy ugye jobban megy, mint az alap. A lámpája így néz ki. A lámpája az úgy működik, ugye, hogy automatán felmegy a lámpája este, és napközben is ilyen LED, ilyen ledes lámpák, látod? Itt vannak, tehát azok ott is égnek. Ködlámpa itt van alul, színre van fújva ez a keret itt, látod? Ugyanaz a színe, mint a keréknek. A kerék az egy 19 incses kerék, és ami még érdekes, hogy a tükör is színre van fújva, tehát a tükör, a kerék, ez itt körbe, meg ez itt a rács körül, ugyanaz a szín, tehát itt próbálták ilyen egy hangúra hozni az egészen, meg ezt is itt látod. Aztán menjünk egy kicsikét tovább. A hátulja végül is ugyanúgy 19-es kerék van rajta, a tank beülő az itt van, de hát belről nem kell kinyitani, hanem kijössz és megnyomod, kinyílik, ugye a Kián az nem így volt, Kián volt egy gomb belül, azt kellett megnyomni és kinyillott. Aztán megyünk tovább, a hátulja, nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de engem a Jaguarra emlékeztet a lámpája, és ott az a csík, ez a chrome chip itt középen, látod? Valahogy, ezt szerintem onnét lopták el a dizájnt. Aztán van rajta egy ilyen spoiler itt a tetején. Látod, itt be lehet rajta alatta látni. Az elején és a hátulján vannak ilyen érzékelők, ugye, hogyha közelmész valamihez, akkor ugye csipog az autó, tehát nehogy véletlenül neki tolassál. Van egy kamera, egy tolatókamera itt, látod, itt fönt. Aztán mutatom a kipufogóját. Egy ilyen egyes kipufogó van rajta, aminek nagyon szép a hangja, hogyha nem lépsz oda neki, tehát simán autózol, a hangját szinte egyáltalán nem lehet hallani, mikor oda lépsz neki, akkor van egy ilyen szép hangja, majd megmutatom nektek. Aztán az alján van egy ilyen diffuser, látod? Így körben, nem tudom ezt pontosan minek hívják magyarul. Egy ilyen műanyag védő, látod? Aztán ide van írva, hogy turbo, ugye mivel a turbo változat, ahogy mondtam nektek. A túloldala pedig ugye ugyanúgy néz ki, mint a másik oldala. Az antenna, amit érdekesnek találtam, látod az antennáját? Milyen nagy antenna van ott fent
középen. Hogy miért? Én nem tudom. Valószínűleg meg akarták tartani ezt a régi kinézetet. Tehát így néz ki az autó kívülről, ahogy láttátok. Egy pár dolgot szeretnék majd rajta még alakítani. Leszeretném sötétíteni ugye az ablakot, matricát tenni a tetejére, legalábbis ilyen fekete matricát, tehát ilyen glosszos, csak a tetőre, oda. Hol az autó? Itt van, látod? Idővel, hogy mikor, egy pár héten belül, egy pár hónapon belül, majd meglátom, hogy hogy néz ki. Tehát első az ablak sötétítés, aztán utána lehet, hogy lecserélem a kerekeket helyen fekete glossra, majd meglátjuk, majd eldöntjük közösen, ugye, hogy néznek ki jól az autó. Úgyhogy most megmutatom nektek belülről is. Tehát ebben az autóban ilyen sportos ülés van, nem ilyen nagyon sportos, de ilyen sportosabb, ide is van írva, hogy egy XR, ugye ez az XR6-os Ford. Ez ilyen anyagos ülés, ugye milyen sportülés, ezért ilyen anyagból van megcsinálva, tehát nem bőrből. Aztán megyünk tovább, itt középen, látod, van kettő darab italtartó, ez a manuális változat, ugyanis én azt kerestem. Aztán várjál, ezt itt kinyitjuk, itt középen, lehet tartani egy pár dolgot. Itt van SD kártya, USB, bemenet, meg mindenféle fajta bemenet, ugye a telefontartó, hogy ebbe le tudod rakni és tudod tölteni. Aztán bőrkormány van, várjál, beülök egy kicsit az autóba. Bőrkormány van, ki van szépen varva. A műszerfalat, várjál, mutatom, ez este amúgy kéken ég. Még mielőtt valaki megkérdezi, igen, 260 van beleírva, hogy megy-e annyival, vagy nem megy annyival, fogalmam nincsen. Majd beszélek az autóról is, hogy hogyan megy. Ugyanis erről lesz egy külön videó valószínű. De várjál, megyünk tovább, nekem essem a kulcsot. Ez nem egy gombban nyílik. Mármint gombban nyílik, így nyílik, ugye meg kell nyomni. A ki az úgy nyílt, hogy ide sétáltál az autóhoz, az ajtón volt egy gomb, megnyomtad és kinyílt. Ezt itt meg kell külön nyomni, aztán a kulcs az itt van. Várjál, merakjuk. Bezárjuk egy kicsit addig az ajtót. Itt tudod állítani ugye az ablakokat, első, hátsó, a tükröket. Ugye ez is ilyen szép bőrrel van, látod, kivarva, majd megcsinálva, és ilyen célnával kivarva. Ez itt ilyen anyagos. Aztán, amit akartam nektek még mutatni, sportpedál van benne. Látod, sportpedál. Úgyhogy mutatom neked a berendezést. Biztos, hogy láttatok ilyet, mert minden Fordban végül is eljé. Én úgy tudom, hogy ez van. Ez a Sync 2. Ugye van a 3-as, ez a 2-es változat. Ebben van navigáció, van benne klíma, a telefonodat ugye rá tudod kötni, az internetet, hasonló dolgokat. A lapban nem tudom, mennyire lehet látni. Aztán ugye itt van a fúvóka, ami fújja a légkondit, van benne CD. Itt lehet állítani ugyanúgy a hőmérsékletet, lezárod az ajtót, kinyitod, a hasonló dolgokat. Ki tudod kapcsolni ugye a kipörgésgátlót, aztán megyünk tovább. Ahogy látjátok, ugye ez a túlfele itt az ülőnél. Várjál, kinyitom a belseje. Nem tudom kamerán mennyire lehet látni, vagy nem mennyire nem, de elég nagy. Jóval jobb, mint a Kiájé. És itt van, látod? Egy ilyen másfajta műanyaggal van kirakva. Ami érdekes, ez, ilyen puha bőr. Az egész ilyen puha bőr. Tehát a Kiának nem puha bőr volt, hanem úgy nézett ki, mint ez, de műanyag volt az egész. Úgyhogy mutatom neked hátulra. A hátsó ülés. Már beraktuk ugye a gyerekülést ide hátulra, ugye a Davis rendesen belefér ide középre. Amúgy rettentő jól tud nézegetni most innét, föntről látod. Én itt ülök itt a fejem, az övé körülbelül itt van, mindent lát. Előre, oldalra, mindenfelé, a Kiából ugye semmit nem látott ki szegény, ugyanis az ülés úgy volt berakva, nem is az ülés, hanem az ablak, hogy alig látott ki belőle valamit. Aztán a lábhely, becsukom várni az ajtót. Nem tudom, hogy látjátok-e vagy nem, de itt az ülés, tehát itt ülök én 178 vagyok, tehát az ülés az nem nagyon előre van húzva, hanem olyan középre. Rettentő nagy hely van, látod? A fejem fölött ott is nagy a hely, tehát hogyha egy magasabb ember ide beül, az is simán elfér. Azt mondják amúgy, hogy 5 személy, tehát ilyen 5 felnőtt, nagy darab felnőtt, kényelmesen elfér itt. Milyen most itt benn van a gyerekülés, egy nagyon picit, mint a szűkösebb lenne. Nem szűkös, mert a Kiához képest rettentő nagy, de hogyha nincs benn a gyerekülés, rettentő nagy itt bent átul a hely. Aztán mutatom neked a csomagtartót, ugyanis az is rettentő nagy, amit ugye kerestünk. Ahogy látjátok, bent van a babakocsi a csomagtartóba. Látod, ilyen nagy? Ugye az előbb elmentem, aztán megmostam az autót, itt egy takar ugye az ülésre munka után. Hogyha oda benézel, látod, itt a babakocsi, ott meg még egy rettentő nagy hely van még benne hátul, úgyhogy lehet pakolni minden hova bele.
Most pedig nem másról szeretnék nektek beszélni, mint a motorjáról. Erről lesz egy külön videó, hogy hogy megy az autó. Ugyanis ugye ez egy turbós autó, és 270 kW. Aki nem tudná, hogy ez mit jelent, ez azt jelenti, hogy az autó, mikor odalépsz az autónak, rettentően megindul. Először nagyon furcsa vezetni ezt az autót, ugyanis ugrál az erő miatt. 4,6 másodperc alatt van 100-on, 0-ra, 100-ra, 4,6 másodperc alatt gyorsul, ami rettentő gyors. Tehát mikor odalépsz neki, ezt úgy képzeld el, mikor benülsz a repülőgépbe, és nem tudom, nyúltél-e már vagy nem, de így benyom a székbe, és elkezdesz. Rettentő jó érzés. Úgyhogy erről lesz egy külön videó, ugyanis lesz szeretném filmezni apukámat, anyukámat, lehet, hogy még a feleségemet is, hogy visszem őket egy kört, apukám még lehet, hogy vezetni is fogja, és hogy mi a reakciójuk. Ugyanis videóni nehéz elmondani, ugye, hogy mikor odalépsznek, hogy hogy megindul az autó, hogy elkezd gyorsulni. Amit meg tudok nektek most mutatni, a kipufogónak a hangját, meg a motornak a hangját, és egy, ahogy mondtam, egy következő videóban valószínűleg ezen a héten lesz egy ilyen reakciós videó, pedig meg tudjátok nézni, hogy hogyan gyorsul az autó. A motorját, vagy valószínűleg a legközelebbi videóban mutatom meg, ami nem tudom, mondtam-e vagy nem, tudom, hogy mondtam, hogy ez egy 4 literes, 4000 köbcentis autó, V6-os motor van benne, nem V8-as, és a V6-osnak egy kicsit másabb a hangja, mint a V8-asnak, nem olyan nagyon erős. A V8-as szép hangja, de nem mindenki szereti, a feleségem egyáltalán nem szereti azt a hangot, ugyanis mikor odalépsz neki, nem tudom, hogy hallott, biztos, hogy hallottatok ilyen autót, mint a versenyautó, megindul. Ez végül is egy ilyen versenyautós már megindul, de nem olyan a hangja, ugye ilyen családias a kettő között. Tehát, hogyha normálisan vezeted ezt az autót, nagyon szépen halkan megy, tehát nincs ez a nagyon sportos versenyautós hangja, amit kerestünk, ugye, mert ahogy mondtam, feleségem nem nagyon szereti. Amit képzeld el, nem tudom, hogy láttad-e rajtam, vagy nem, de apukámtól, anyukámtól kaptam egy felsőt, nem másod, mint egy ilyen fordos felsőt. Látod? Mutatom. Úgyhogy ugye ez nem kell sapka, mint a Mazdához, de ezért nem sapkát kaptam, hanem egy ilyen rövidújú pólót. Úgyhogy azt hiszem, hogy ezt a mai videót én itt most befejezem. Ha gondoljátok, írjátok meg, hogy mit gondoltok az autóról. Szerintetek jól döntöttem-e, vagy nem döntöttem jól? Egyelőre, ahogy mondtam, az autónak a vezetése még furcsa, ugye az erő miatt, mert hogyha nem is akarsz neki odalépni, akkor is meg akar indulni mindig az autó. Amihez hozzá fogok szokni, most már kezdek azért hozzászokni, de még mindig furcsa, de na mindegy. Úgyhogy mára ennyit, mindenkinek további szép napot, jó napot, jó reggelt, jó estét, szeretnék kívánni attól függ, hogy mikor nézitek, hogy szoktam mondani. Sziasztok!